Szevasztok srácok, ahogy ígértem Gwent videó, jóformán úgy fogjuk csinálni, mint ahogy megjelent annó a játék. Tehát, hogy végigveszük a frakciókat, a semleges lapokat, meg ilyesmi, illetve az újításokat. Úgyhogy szerintem kezdjünk is bele az újítások résznél, hogy ugyebár a menü rész az teljesen megváltozott, sokkal letisztultabb lett, legalábbis szerintem. És hát itt van egyébként a Thronebreakers. Az új felületen ugyebár látszik, hogyha üzennek neked, akkor ezt itt lehet megnézni. A küldetések, hát látjátok, még az első nap, amit kaptam, jóformán küldetések, azok vannak bent. Azok ugyebár maradtak. Barátlista is igazából megváltozott. Illetve bekerült egy ilyen reward book. Na most a reward book az úgy működik, hogyha valamilyen több meccset, vagy valamilyen kihívást teljesítesz, akkor kapsz ilyen reward pontot, amibe ki tudsz oldani bizonyos dolgokat a frakciókon belül, vagy egy vezetőnél. És hát látszik az, hogy egyébként a Nilfgaard az kicsit el van hanyagolva, a Skellige, Skoyatel, meg hát igazából a többi az mind ki van nálam oldva, de leginkább Foltest. Tehát az Északi Királyságnak így néz ki a az ág rajza. És akkor itt van például, hogy elindultunk innen, és akkor ezek kerültek egy pontba, és ugyebár ha ehhez a ládához akarunk eljutni, ami igazából csak a frakción belüli lényeket adja fixen, akkor ehhez 5 ilyen pontot kell feláldozni. De igazából úgy gondoltam, hogy érdemesebb rá állni arra, hogy a vezető lapok meglegyenek, és akkor tudjunk velük úgy játszani. Igaz, hogy Adda azért hát nem lett a legszuperebb, de így viszont könnyebben ki lehet oldani, és nem kell feltétlenül kraftanyagot használni, hogy bármilyen vezetőt mondjuk fel, hát hogy bekraftoljunk, mert igazából reward pontokat felhasználjuk, aki meg előtte is játszott a játékkal, az amúgy is tudja, hogy mikről van szó. Úgyhogy igen, hát a tutoriálon belül is kaphatsz, Skoyatelnél itt vannak, de igazából szerintem ennyi a reward book, majd ti felfedezitek magatoknak, hogy hogyan akartok menni, illetve hogy mit akartok kifejleszteni. Most nekem igazából az a célom, hogy megvan ugyebár alapból vezetők, most már nem mint lapok szerepelnek a játékban, hanem kint vannak a csatamezőn egy ilyen 3D-s figuraként, és meg lehet egyébként változtatni a külsejét, úgyhogy most erre hajtok. Hát ehhez még legalább 10 pontot kell nekem összegyűjteni, hogy meglegyen, de ez természetesen ilyen. A játékon belül még azt lehet meghatározni, hogyha például szörnyel vagy, akkor hogy nézzen ki ugyebár a vezető. Ezek a változatai például Eredinnek. Meg lehet változtatni azt, hogy milyen táblán akarsz játszani. Természetesen én most már az összeset kioldottam, tehát van a frakciós specifikus tábla itt a szörnyeknél, van a líriai, ami ugyebár a Thronebreakers-ben is szerepel, van az Aderni, ez is igazából a Thronebreakers-ből ismerős, illetve a Mahakami tábla. És igazából meg tudom mutatni a többieket is, hogy kb. Így 3D-sen hogy néz ki. Tehát Foltest igazából így néz ki. Erre hajtok most. És az északiaknak így néz ki a táblája. Akkor nézzük meg a Skoyatelnek. Igen, már van egyébként bekészítve
paklik. Hát legalábbis így lehet próbálkozni, majd kiderül igazából. Itt van Filavendrel, és ugyebár a Skojatelnek pedig így néz ki a táblája. És még maradt a Skellige. Ugyebár itt van Krach, az öreg. És így néz ki a Skellige tábla. Szerintem egyébként jól néz ki, csak néha olyan furcsának tűnik, hogy egyik fele az mondjuk ilyen havas, a másiknál meg mit tudom én mondjuk ez az oldal van. Tehát olyan érdekesnek tűnik. De nem baj. Ezen kívül más. Hát a Nilfgaardiakat meg igazából azt is meg tudom mutatni. A Nilfgaardnál így néz ki a tábla. Itt vannak a harcosok, persze. És ugyebár Eredinnek is ki lehet oldani még egy kinézetet, de természetesen neki is a táblához járó kinézetet meg lehetett szerezni. Ugyanez vonatkozik egyébként Brewerre is, még őt is azért megmutatom. Tehát itt van a jó öreg Brewer, így néz ki alapból, így pedig a Malkami védelmező kinézete, ez pedig mint a főnök. Na, igazából újításokból igazából erről ennyit. És akkor nézzük meg a lapokat, mert természetesen ott is elég sok változás volt. Igazából a semleges lapokat fogjuk így át nézni, és az alapján fogunk haladni, amilyen a besorolási vagy besorozási költség, hát ezzel jelölték meg. Tehát elindulunk a legkisebbtől, és akkor megyünk felfelé. Ugyebár itt vannak a parasztok, egy pillanat. Így csak kevesebb, mert nem lesz ott a felesleges alapkinézete. Tehát itt van a paraszt, gyalogság jóformán, kettő támadó erővel. Hogyha lerakjuk, akkor kettővel felerősíthet egy egységet. Jól lehet gombózni, mert egyébként így kettő erősítéssel még talán túl tudja élni a dolgokat, de kevésszer lehet őket látni. Most már külön lapként szerepelnek a farkasok is. Ugyebár kijátszásakor kettőt sebeznek, a reach pedig azt jelenti, hogy milyen távolságba tud a sorokon belül támadni. Tehát, hogyha a távolsági sorba tesszük be, mert most már ugyebár kettő sor van, távolsági sorba tesszük be, akkor beleszámolja a mi első sorunkat is, illetve az ellenfélnek az első sorát, tehát azt a sort tudjuk támadni. Ha előre rakjuk, akkor mindkettő sorát tudjuk támadni, persze. Úgyhogy, ja, egyébként így kezdésnek egyébként nem rossz ez a lap, hogyha van az ellenfélnek olyan egysége, hogy tudjon ezzel jóformán így kombózni a dolgokat, tehát hogyha mindenképpen sebezni akarjuk az ellenfelet. Crow Eye, alkimia lap. Minden bronz egységünknek a Death Wish képességét aktiválja. A Death Wish képesség ugyebár az volt, hogyha elpusztult egy lény, akkor valami történik utána, vagy sebez, vagy visszajön, vagy pedig felerősíti a többieket. Általában ezek szoktak rá jellemzőek lenni. Hát szörnyeknél talán még belefér, mert náluk van ez a Death Wish dolog. Úgyhogy ja. Clear Sky, most már teljesen arról szól ez a lap, hogy minden sorról az én oldalamon eltávolítja a környezeti hatásokat. Igazából nem nagyon használ senki esőt egyébként, azt vettem észre. Tehát ilyen eső, köd, meg ezeket így
nem nagyon láttam a játékban, amiket játszottam. És a Demiritium bomba elpusztít egy tárgylapot. Na már most még újonnan jöttek be ezek a tárgyak, amiket, hogyha kijátszunk, akkor erősít vagy gyengít attól függetlenül, hogy milyen tulajdonság van kiírva. Ez is egy ilyen tárgyeltávolító lap. Igazából én azt tapasztaltam, hogy nem szabad arra építkezni, hogy minden tárgyat feltétlenül el akarjál intézni. Mert hogyha el is intézitek a tárgylapot, akkor az azt jelenti, hogy adtok neki lehetőséget, mert készül arra az ember, hogy jó, hát elintézted, akkor én meg visszahozom egy másik lappal. És akkor újra kezdődik, tehát annyira nem látom értelmét. Kellenek az ilyen lapok persze, hogy eltávolítani a tárgylapokat, de maximum kettőt, hogyha tegyen bele az ember, de utána nagyon nem tudsz semmit se kezdeni az az egységgel, mert kiraktad, elpusztította a tárgyat, és szavasz. Na, akkor nézzük az ötösöket. Strays of Spala. Ember bandita, 4 támadó erővel. Képessége pedig az, hogy amikor kijátszuk, akkor valamilyen egységet el tud mozgatni másik sorba. Ennek is ugyebár 2 távolságra hat. És ja, így az elején még mindenki mókázik vele. Ez az ikon pedig azt jelenti, hogy ezt a Thronebreakers-ből lehet megszerezni. Tehát ezért is jó, hogyha az ember játszik a szóló kampánnyal, és mert azért eléggé jó lapokat lehet beszerezni, hogy úgy mondjam. Következő a felderítő, 4 támadó erővel, ember, és eltávolít egy környezeti hatást a mi oldalunkon, hogyha van egyáltalán a mi sorunkon. Ez se nagyon lehet látni. Őt viszont igen. Az első tájdlap, a Mastercraft Spear. Ha kijátszuk, akkor az ír az azt jelenti, hogy egyből tudod használni a parancs képességét, mert most már bejött egy ilyen mechanika is, hogy parancs, ami azt jelenti, hogyha kijátszol egy egységet, következő körben meg tudod neki jóformán te adni, hogy kire sebezzen, kit erősítsen, vagy pedig kit láncoljon le. Mert alapesetben azonnal nem tudod használni ezt a parancsképességet, csak ha rajta van ez a zeal. Úgyhogy igazából ennyi, és ezt minden körben lehet használni, mert igazából egyszer használod, következő körben már aktív, tehát folyamatosan tudjátok ezt használni. 2 láncsa azért kell. Én azt vettem észre még a játékok alatt, hogy nem árt, hogyha van, főleg ha arra építkezik a paklit, hogy valahogy több ellenfelet akarsz elintézni, vagy pedig csak, hogy előnyhöz jussál, hogy rá se beszél. A következő az a Petrifil, ugyebár zil képesség, tehát egyből tudod használni, viszont csak annyit tud, hogy egy parancsal rendelkező egységet felerősítesz 3-mal, és így viszont azonnal tudja ő is használni a parancsképességét. Ami szerintem még elég jó lehet. De igazából egyszer használod, igazából nem tudom, hogy kinél lenne ezt érdemes használni, majd még elválik. Mert igazából az ill képességet az északiaknál tudja Foltest is. 3-szor
Igaz, hogy csak egyet erősít, de értitek. És a másik nagyon populáris lap, az pedig egy támadó erővel felerősíti a lényeket, ugyanúgy működik, mint a lándzsa, csak az ellentéte. Tehát a pajzs, meg igazából a lándzsa az, ami nagyon fontos lapá lépett elő, úgyhogy érdemes ezekre odafigyelni. És leginkább ezek azok a lapok, amikre úgy gondolnak az emberek, hogy gyorsan el kell távolítani, mert ha nem, akkor baj lesz. Spóra visszaállít egy lényt az alaptámadó erejére. Tehát a boostokat igazából leszedi róla. Okay. Na, Malcolm Schur. Alkímia lap. Felerősít 4-jel egy egységet, és eltávolítja a láncot róla. Tehát ezzel vissza lehet jóformán állítani egy egységet, hogyha akarjuk használni az order képességét, vagy hasonló más tulajdonságát. Egy elég jó kis lap. És én még mindig nagyon örülök annó, hogy a sörös ilyen event után bekerült ez is a játékba. Demeritium Bilincs leláncol egy egységet és 3-at sebez rá. De onnantól kezdve nem tudja használni a képességét, kivéve ha sör. Logikus, nem? Na. Doppler. Egyes támadó erővel kiválaszt egy egységet, ami a kezünkben van, és amennyi egységünk van, a ugyanabba a kategóriába annyival erősíti fel magát. Hát, egy elég gyenge lap lett. Na, ő is a Thronebreakersből érkezett, a Bombheaver. Amint mondtam, igazából ő az egyik olyan egység, ami a tárgyakra van specializálódva. Elintézi, aztán örülhetsz. Elder Bear. Beast képességekkel nem rendelkezik. Rock Barrage. 4-es sebez egy egységbe, és elmozdítja a másik sorba. Eddig nem is figyeltem, hogy itt vannak ilyen trollok itt. De durva. Hogy nem vettem azt észre. Fecskefőzet 6-tal felerősít egy lényt, ami kint van a csatamezőn. Azur villáma 5-öt sebez egy egységbe. Azért lesznek olyan lapok, amikről sokat nem fogok beszélni, mert igazából sokat magyarázni nem kell rajta. Stremel for Tremors minden egységbe 1-et sebez. Prize winning cow. Ugyebár eddig úgy működött a tehén, hogy meg kellett halnia, és akkor idézte meg ezt az ilyen démont, vagy rémet, ahogy tetszik. Most viszont kapott egy order képességet, tehát meg tudod neki mondani, hogy jó, akkor most változz át egy 10-es erejű lényé. Prince William. Líriai lap. Most már így fogok hivatkozni rá, bocsássatok. Igazából ez egy kém lap, hogyha kijátszuk, akkor egy tetszőleges aranykártyát kihúz a paklinkból. Mert tényleg ezt is elfelejtettem mondani. Ez is lapok nincsenek, csak arany és bronzlapok. Bronzlapokból 2 lehet a paklitba, természetesen így az egységekből. És több aranylapot pakolhatsz bele.
Tehát azokból viszont csak egy lehet természetesen. Úgyhogy hát ez így elég érdekes változás lett. Meglátjuk. Szerintem a legtöbben annyira nem örülnek ennek, hogy bronzlapokból most már nem lehet három, hanem csak kettő, és így. Mindegy. De egyébként egy érdekes lap. Mert így fixen felhúzhatod a következő aranylapot, ha tudod, hogy egyébként még milyen lapok vannak mondjuk a paklitba. Egyébként meg lehet, hogy csak kettő támadó erőt adsz az ellenfélnek. Szere. Order képessége. Boostol egy egységet. Viszont ehhez hozzá tartozik, hogy van egy charge jelölő is. A charge azt jelenti, hogy mennyiszer használhatja a parancs képességét. És ahányszor kijátszunk egy speciális lapot, kap egy ilyen pontot. Tehát, hogyha elég ideig életben marad, és kijátszunk mellette egy speciális lapot, akkor jó esélye talán 4-5-ször azért tudunk egységeket így erősíteni. Tehát 3 életerővel rendelkezik, úgyhogy szegénykét valószínűleg hamar elintéznék. Ha csak előtte nincsen valami más lap, ami ezt erősítse. De mindegy. Johnny pedig igazából az ellentéte, hogy kettőt se vezet egy egységbe, és ugyanúgy működik, mint Sarah. Ez az önelégült fej, atyaúristen. Na. És a harmadik legfontosabb tárgy, a villámfőzet. Kettővel erősíti az egységeket, persze azonnal tudjuk használni ezt is. És 3 töltete van. Nevezzük töltetnek. Igen, töltetezünk. Tehát 3 ilyen töltete van, amit így fel tudunk használni hozzá. Hogy erősítsük egységeket. Csontalizmán organikus lap, nem tudom, hogy lehet, de mintegy. Minden szövetséges egységünket egyel felerősíti. Arakász méreg, egy-egy sebező egy egységbe, de ha az az egység elpusztul, akkor a mellette lévő egységekbe is sebez 3-at. Tehát eddig úgy működött az arakász méreg, hogy kiválasztottál 3 egységet és fixen rájuk sebezte ezt a 3-at. Most már erre is kell figyelni, hogy megölje azt, akit megsebzünk, és úgy tudja sebezni a másik kettőt, ami mellette volt. Elég jó. Hát, a karmolás az igazából megmaradt annak, hogy minden egységbe 2 sebez. Lambert, Vezemir, Eskal. Aranylapok, természetesen. És hogyha kijátszok valamelyik őjüket, akkor hozza a többit. Persze. Következő lapunk, Xavier Lemons. Ő egy, hát, ügynök lap. Képessége pedig az, hogyha kijátszok az első sorunkba, akkor az ellenfelünknek az összes lapját, ami a temetőben van, így elégeti, tehát így megsemmisíti. Ha viszont a hátsó sorba tesszük, tehát a távolsági sorba, akkor a mi lapjainkat égeti el. Nem tudom, hogy ez miért lenne jó nekünk, hogyha a hátsó sorba lévő lapokat intézi el. Mert azt látom, hogy az ellenfélnek a temető lapjait elintézi, az még jó. Egyébként ez is líriai lap, aranylap. Úgyhogy nem tudom. Majd megpróbálok valami olyan paklit összehozni, amivel talán ez így jól működne, de nem nagyon látok rá esélyt egyébként, hogy bármi hasznosat ki lehetne ebből a lapból hozni. Elsőre jónak tűnik. Igazából ez arra jó, hogy van egy Skellige lap, egy Liriai Skellige lap, amit így lehet
hatást állítani. De az is az ellenfélnek a temető lapjai miatt lenne szükség. Fekete vér. Következő alkalommal, amikor egy ellenséget felerősítenek, elpusztítja azt az egységet, és természetesen ezt a tájlapot is. Aranylap ez is természetesen. Summoning Circle. Order képesség. Kijátszik egy egységet a paklingból, attól függ, hogy mennyi ilyen töltete van. Ha 7-es töltete van, akkor akár Xavier-t is kihozhatja a Summoning Circle, illetve hasonló dolgokat meg lehet vele tenni. Minden körbe kap egy töltetet egyébként, tehát te nem tudsz neki adni, mivel tájlap így semmilyen olyan egység nincsen, aminek tudsz ezzel így töltetet adni, hogy akkor igen, ezt használni akarod is. Menjen. Elf hagyma leves. Kettő barátságos egységünket el kell intézni, ugyanabból a színből, tehát bronz vagy aranylapokból, és készít nekünk egy új lapot, abból líriai lap. Egyébként meg Shubtól kapjuk ezt a lapot, mert találkozunk a Thronebreakers-ben vele. Ha, bocsi, hogy spoilerezek. És ez is egy aranylap. És látjátok, ott van egy emberi új, meg egy elf fül. Nagyon durva. Artifact Compression. Leláncol egy egységet, és visszaállítja annak a támadó erejét az alaptámadó erőre. Hát igen. Kicsit erős volt az, hogy szoborrá alakította át a ellenfélnek az egységét. Ezt lehet, hogy a CD Projekt is így látta, úgyhogy azért változtatták meg ezt a varázslapot. Nekromancia. Kiegyszik egy bronz egységet a temetőlapjaink közül, és kap egy ilyen Doom teget. Ami azt jelenti, hogyha elpusztul, akkor nem kerül vissza a temetőlapok közé, hanem csak elég ez a lap, amit ezzel támasztottunk fel. Fehér fagy, elpusztít minden tárgylapot. Nagyon-nagyon rossz lap. Szerintem. Ha csak nem az a taktikát, hogy jó, akkor pakoljon ki az ellenfél minden tájlapot, elintézze minden tájlapot, te neked még van lehetőséged mondjuk visszahozni. Decoy. Visszakeverünk egy egységet a csatamezőről a paklingba, és kijátsszuk a legfelső egységet a paklingból. Tehát kicseréljük az egységeket. Na, és eljutottunk a 8-as besorolású lapokhoz. Tormentor Rain, egy esőmezőt hozunk létre, ugyebár az ellenfélnek az oldalán. Four turns at the start of the turn. Ez mondjuk nekem egy kicsit ilyen zavaros, hogy most 4 körön keresztül aktív ez a dolog, vagy pedig negyedik kör után sebez. De gondolom csak 4 körig érvényes ez a dolog a körünk elején, és 2-t sebez, vagy 2 egységbe sebez egy támadó erőt. Hát jó. Epidemic. Már most mindenki ezzel szórakozik egyébként, hogy az ellenfélnek az egységeit minél kisebbre hozza le, és az epidemiket használja,
Swimnek láttam legutóbb videóit, amiben jóformán alig dolgozott lénylapokkal, inkább tárgyakkal, és annak is az volt a lényege, hogy az egyiket legyengítette, másikat felerősítette, egy szintre hozott legalább 5 lapot, és utána pedig kijátszotta ezt. Igen, ez most a Squatter videója volt, amit láttam. Érdemes megnézni, vicces. Habár néha zavaró az, hogy ő röhög, miközben játszik. Ez egy nagyon bizarr. Adrenalin Rush. Ugyebár a Resilience ez úgy működött, hogyha ráraktad egy barátságos egységre, a következő körbe kimarad. Viszont ha fel volt erősítve, visszaáll az alapértékeire. Viszont hogyha valaki ilyen egységet játszik ki, akkor ezzel el is lehet távolítani róla ezt a dolgot. Köd. Igazából ez is maradt, hogy a legerősebb egységben 2-t sebez. Beating Frost. Igazából a leggyengébb egységben sebez 2-t. Gascon. Gascon. Bírom. Őt az első sorba kell tenni, mert azért vannak lapok, amikkel visszaállították ezt, hogy hová pozícionálod. Tehát, hogyha kirakod ezt a lapot, akkor 0 és 11 között felerősíti magát, tehát jobb formán berakja magát valamilyen támadó értékbe. Annyira nem tűnik rossznak, így fánlapnak tűnik, de majd... Az a baj, hogy mindenre azt mondom, hogy majd kiderül. De még nem láttam egyébként, hogy bárki játszotta volna. Eik! Yes! Nem tudom, hogy ki olvasta a könyveket. Aki olvasta a könyveket, tudhatja, hogy ő kicsoda. Illetve itt van egy kis segítség, ami itt van felette, itt száll. Második könyv, első történet. Nézzétek meg, hogy olvassátok el, ha még nem tettétek. Ő Eik, Deniszeli Eik. Képessége pedig az, hogyha kijátsszuk, és mondjuk van egy sárkány a kezünkbe, akkor az order képességét egyből tudja használni, ami azt jelenti, hogy 8 vagy annál több támadó erejű lényt megöl. És a sárkány egyébként vele mit enne ez. Ezért fontos, úgyhogy bocs, hogy spoilereztem, de... nagyon bírom. És egyébként a Thronebreakers-ben beszélhetsz fel és elmondja, hogy mi történt azután a történet után vele. És líriai lap. Líriai lap, Gipping Gerving, Bandita, elsősorban rakjuk, minden egységbe, ami jóformán ugyanolyan, 3-at sebez. És 2 a távolságra, amire 6. Na már most ez azért furcsa, mert egyébként is az elsősorban raknánk, tehát így... Érdekes. De oké. Okay. Írja egy lap. King of Beggars. A körünk végén felerősíti a leggyengébb egységet, ami a kezünkben van. Lambert. Elpusztítja azt az egységet, ami esetleg kimaradna a következő körbe. És 2-es távolságra tudjuk ezt használni. Nevelen. Neki megmaradt ugyanaz a képessége, hogy minden egységet el tud mozgatni egy másik sorba. Vajder Makár. Ha az első sorban tesszük, akkor minden környezeti hatás
hossza, ugyebár, hogy meddig tart, azt egyel felerősíti. Ha viszont a távolsági sorba rakjuk, akkor csökkenti. Tehát, hogy kevesebb ideig fog tartani. Dobj el egy, leláncol egy egységet. Avalak. Parancs képessége, hogyha kijátszuk, akkor immunissá tud tenni egy egységet. Az immunitás az ugyanabban nyilvánul meg, mint amivel bekerült a vérfarkas, hogy nem lehet becélozni, tehát jó esélye túlélheti, ha csak nincsen egy hamvasztás. Siri megmaradt ugyanúgy annak, ha elveszítjük a kört, akkor visszakerül a kezünkbe a csatamezőről. Frenzy Down, 7-es támadó erővel elpusztít egy ellenségnek egy tárgyát. Count Coldwell, líriai lap, minden körünk végén átmegy abba a sorba, ahol a legerősebb egység van. Én ezt úgy tudnám értelmezni, hogy valószínűleg az ellenfélnek az oldalára is átállhat, ami meg így... nagyon furcsa. De hát 10-es támadó erővel ki tudja, lehet, hogy egy helyben marad. Tényleg él. 3 töltete van, és 2-t sebezhetünk egységekre. Vannak olyan tájlapok egyébként, aminél nem szabad egyből használni a képességét, mert lehet, hogy egyből el akarják távolítani. Glorious Hunt. Destroy the unit with the highest base power. Igazából itt azt nézi a Glorious Hunt lap, ami egy ilyen taktikai lap, hogy az alaptámadó ereje melyiknek volt a legnagyobb, és azt pusztítja, nem úgy van, mint a hamvasztásnál, hogy a legerősebb egységeket égeti el. Én erre a lapra majd későbbiekben kíváncsi leszek. Wolf's Bane. Minden egységbe sebez 2-t, vagy minden ellenséges egységbe sebez 2-t, aminek... Tehát ez a páros páratlan, tehát a páros egységekre sebezhet 2-t, illetve a páratlan egységekre sebezhet 2-t. Attól függ, hogy melyiket használjuk, mert ezt ki kell választani, persze. Mandrake reszetál egy egységet, tehát visszaállítja az alaptámadó erejére. Bekezd fekete tükre. Kiválasztunk egy egységet. És ha az már volt erősítve, akkor annak a dupláját sebzi rá. Hát igen. És akkor nézzük a 9-es lapokat. Golden Force. Ez egy olyan alkimia lap, ami igazából a Swarm Pakliknak kedvez. Minden egységre 2-t erősít. Jennifer van mi? Divinitation. Bocsánat. Távolsági sorba kell őt rakni. Felfed egy lapot a mi paklinkból, és felerősít egy egységet annak az erejével. Tehát jóformán így az erejét így átsugározza más egységre. Cleaver megmaradt annak, hogy amennyi lapod van, annyit sebez. Tehát ez lehet 8-as is ez a sebzés, és 2 távolságra tudjuk ezt használni.
Patrice Merigold, felfedd egy lapot a pakringból, és amekkora a támadó ereje annak a lapnak, annyit sebez egy egységre. Enrage Ifrit, kijátszott 4-et sebez egy egységre, 2-es távolságra. Kihornex, 4-et sebez egy egységre, viszont ha az unicorn is a kezünkben van, akkor lehet 8 is ez a sebzés, és ez visszafelé is igaz, ha az unicorn is van a kezünkben, felerősít egy egységet, viszont ha a másik változat van a kezünkben, akkor ez duplázza meg. Rócs megmaradt annak, hogyha egy aranylapot kijátszunk, akkor megjelenik ő is. Myrta Breck order képessége van, és 2-t sebez egy egységbe, 2-es töltete van. Ivo Bellhaven. Igazából vele csak találkoztunk a trombó közben, líriai lap. És az első sorba kell őt rakni, és az order képessége pedig az, hogy 2-t sebez egy egységbe. Egyszer tudjuk ezt használni, viszont ha kijátszunk más Witcher lapokat, tehát Ciri, Geralt, illetve a többiek, akkor kaphat még egy charge-ot ezen felül. Stregobor távolsági sorba lehet rakni. Második kör után felhúzott egységeket, amiknek beállítja az elejét 1-esre. Iris 5-ös támadó erővel. Ha az első sorba rakjuk, akkor egy ellenségnek a tárgyát pusztítja el. A távolsági sorba akkor környezeti hatásokat eltünteti a mi oldalunkról. Még egyébként ez nem is tűnik szerintem annyira rossznak. Cyprian Wiley, 3-as támadó erővel rendelkező lényeket, Benishan. Okvist, ő is most már order képességként működik, minden egységben egyet sebez. Tehát elég sok olyan lap van, amihez igazából kellene az a főzet, de mégis inkább úgy vannak az emberek vele, hogy hát jó, akkor kihasználja azt a képességet, aztán igazából annyi. Ciri Dash, ugyebár nem úgy működik ez sem, mint régen, hogyha így temetőbe kerül, visszakerül a pakingba és úgy erősödik. A negyedik körünk után, hogyha vége a körünk, felhúz nekünk egy lapot. Aguara, ez talán az egyetlen egység az, ami le tud láncolni egységeket, illetve el tud távolítani egy egységről a lapot. Úgyhogy ez a két képessége van, elsősorban láncol, a távolsági sornál pedig leveszi. Olgirt order képessége, hogy gyógyítja magát. És ezt minden körbe tudjuk használni, ha csak egyből nem elik meg. Sárkány álom. Kijátszuk az ellenfélnek a sorára, és a harmadik kör után, amikor elkezdődik a köre, felrobban és mindenkire 3-at sebez, aki a sorban van. Levélen nem még jól is működhet. Becker's Rockslide, 8-at sebez egy egységre. Füvek próbálja, 12-vel felerősít egy egységet. Ha nem Witcherről van szó, akkor 6-ot sebez belé először. Igen. Zúra.
Marching Order, a legkisebb egységet kijátsz a Buckling-ból. Utolsó kívánság. Megnézzük a két felső lapot a Buckling-ból. Az egyiket kijátsszuk, de a másikat azt elégetjük, tehát így elveszik a semmibe. Valamit valamiért. Én erre azt tudom mondani. Na. Dudu. Kettes távolságra átalakul egy lényé, és annak az alap képességeit használja, vagy kapja meg. Hát, oké. Okay. Regis Higher Vampire, minden első sorba kell tenni, és minden boostot, amit az ellenfél egység kapott, azt elszívja tőle. Geralt of Rivia, három támadó erővel elpusztítja azt a lényt, ami 8 vagy annál több erővel rendelkezik. Mintáik. Csak hozzá még kell a csárkány is. Vezető mentor. Ha kijátszok, akkor minden Witcher-t felerősít a kezünkbe, Paklingba, illetve a csatamezőn. Tehát megéri úgy játszani mondjuk Ivo-t, hogy mondjuk ő is a kezünkben van, meg Vezemir is, és akkor így játsszuk ki a dolgokat. Azt már nem tudom, hogyha Ivo mellé kirakjuk simán Vezemir, Lambertet, meg Eskert, hogy akkor azokat is beszámolja-e. Ezt még meg kell nekem is néznem. Iris Companion. Húzhatunk egy lapot a Paklingból, és eldobott egy tetszőleges lapot, ami maradt is. Zia. Minden egységbe sebez az ellenfél túloldalán, és harmadik kör után, ha már egyszer használtuk, újra tudjuk használni ezt a képességet. Elég lassú és négyes támadó erővel bárki meg. Dandelion Vain Glory. Elpusztít egy jelenséges bestiát. Hát, igen. Operátor megidéz egy alap tulajdonsággal rendelkező bronz egységet a kezünkből, de azt az egységet megkapja az ellenfelünk is. Tehát ezzel csak így óvatosan. Azt nem tudom, hogy miért bíztlap. Az úgy fura. Yennefer Conjurer. Order képessége. Belesebez a legerősebb egységekbe egyet. És ezt minden körbe tudjuk ismételni. Csak nekünk kell megadni ezt a dolgot, hogy akkor most használd, most használd. Ez kell egy Pathfinder, első sorba kell tenni, és amíg ő kint van, a körünk végén mindig egyel erősíti magát. Ear of the Ancestors, egy egységet felerősít 3-mal, és ennek 2-es számlálója van, tehát minden második körnél ez lejár, és akkor újra tudjuk használni. A Blue Dream igazából megmaradt annak, ami leszámítva azt, hogyha most már feltámasztunk egy egységet az ellenfélnek a temetőlapjai közül, akkor kap egy Doom taget, ugyanúgy, mint a nekromanciánál. Hogyha azt elpusztítják, akkor végleg eltűnik. Manticore méreg. Hármat sebez három egységbe, tehát igazából ő kapta meg ezt a Zarakász méregnek a képességét. Azus Double Cross, a legerősebb egységet kihúzza a Buckling-ból. Skellige vihar. Két körig, minden körünk elején sebez egyet
minden egységbe. Meg annak az effektjét, hogy meg kéne nézni. Marigold's Hailstorm. 5 egységre, 2-t sebez. Hát jobb volt, amikor így felezte igazából ezeket a dolgokat, de hát valószínűleg túl erősnek ítélték ezt a lapot, hogy úgy maradjon. És akkor nézzük meg a legutolsó, hát aranylapokról beszélünk itt most már csak. Krisztelek nézés. Távolsági sorba kell rakni. Kijátszik egy speciális lapot, bármelyikünknél van jelenleg a pakliba, tehát azt is figyeli, hogy van-e még valami olyan speciális lap az ellenfélnél vagy nálad. Úgy működik. Aguara True Form, távolsági sorba kell rakni, és készít nekünk egy speciális lapot. Jennifer of Wingerberg. Ha az első sorba rakjuk, akkor minden egységet felerősít 2-vel, ha a távolsági sorba, akkor 2-vel gyengíti. Ebbe beletartozik a mi egységeink is. És a legpopulárisabb lap lett Regis. Minden egység, ami abban a sorban tartózkodik, sebez 1-el, viszont ha volt egy 1-es támadó erővel rendelkező lap és elpusztul, akkor megismétli ezt a képességet. Tehát ez azt jelenti, aki Hearthstone-ba ismerős, hogy ez a Warlocknak a Defile-ja, csak tartozik hozzá egy egységlap is. És egyébként meg ezzel szórakozik most mindenki az a másikra. Geralt Ard. Kirakjuk az első sorba. Damage 3 enemies by 2. Tehát 3 egységet sebez 2-vel. És ha lehetséges, akkor hátra löki őket a hátsó sorba. Angulem, aki ismerős még a könyveknek a történetébe, tudja, hogy ő is Geraltékkal volt, amikor ki akarták szabadítani Ciri-t meg Yennefert. Bocsi, hogy spoiler ezek, de szerintem már legtöbben lehet, hogy olvastátok ezt a részt. Order képessége az, hogy egy tetszőleges tájlapot el tudunk venni az ellenfélnek a pakliából. Ilyen szempontból szerintem teljesen jó, mert hogyha pont a pajzsot vagy a lányzsát el tudjuk venni, akkor az úgy nagyon jó. Iharakuax. Ha az első sorba rakjuk, akkor megidézi a legerősebb egységet, ami természetesen így a recruit kosztot nézi. Illetve ha a hátsó sorba rakjuk le, akkor a legkisebbet. Tehát ezt a számot figyeli ez a lap is. Talán 2 ilyen lap van, ami igazából ezt figyeli, de jó. Geralt Professional. Első sorba kell tenni. 3-at sebez egy egységbe. Multiply 3. Tehát, hogyha 3-nak a többszöröse van rajta, tehát gondolom én azt, hogy 6, 9 vagy hasonló, akkor helyette elpusztítja. Geralt Irden. Resetál egységeket egy sorba. Jermaine-nek megmaradt igazából, első sorba kell tenni, és akkor hív maga mellé 2-2 tehenet. Sirinova kapta meg azt, amit eddig... Hogy hívják? Nem jut eszembe. Orgilt tudat, most már tudom. Hogy ha a temetőnbe kerül, akkor a körünk elején
visszajön hozzánk tetszőleges sorba. Tris Butterfly Spell most már nem úgy van, hogyha kijátszok, akkor a leggyengébb egységeket így erősíti folyamatosan, hanem kijátszuk, és akkor az egyik egységet tetszőlegesen felerősít 4-jel. Velemiter igazából ő a legerősebb egységet veszi célpontba a második kör után, és elpusztítja. Ha ő az egyik legerősebb egység, akkor magát is megöli. Primal Tao 9-es támadó erővel nincs képessége. Garrison taktikailag felerősít egy egységet 10-zel. Uma Átka készít és kijátszik egy aranylapot nekünk. Hambasztás legerősebb egységeket égeti el. Avalak the Sage távolsági sorba kell rakni, és kijátszik nekünk egy tárgyat. Tehát akár, hogyha nincsen a kezünkbe tárgy, akkor akár még ő is segíthet nekünk. Zoltán Scandrel. Ha az első sorba rakjuk, akkor megkapjuk Duda Agitátort, ami kettőt sebez minden egységbe. Ha távolsági sorba rakjuk, akkor pedig erősít kettővel mindenkit. Én ezt már egyszer benéztem, úgyhogy erről jelzik. Geralt Igni visszaállították arra, hogyha összesen az egységeknek 15 a támadó ereje, vagy az felett, a legerősebb egységet, vagy egységeket elpusztítja. És természetesen őt is az első sorba kell rakni. Kettékkör. Ugyebár a távolsági sorba kell rakni, és hogyha elpusztult egy tárgyunk, tehát a temetőlapok között van, akkor ő vissza tudja hozni. Synthesis Blaze. Parancs képessége, hogy egy egységbe egyet sebez, és 5 töltete van. Hát jobb, mint ami eredetileg volt, hogy elégeti minden lapunkat, de úgy, hogy még a temetőlapok között sincsen, aztán húz még. Gunther Odin. Kijátszuk, akkor ad egy Doom taget az ellenfélnek az oldalán lévő egyik egységre. Parancs képessége pedig az, hogy csettintéssel elintézi. Vicces. Sihil. Zil, tehát egyből tudjuk használni a képességet, sebez egy egységbe, és minden körbe tudjuk használni. Ha Sihil elpusztít egy egységet, akkor természetesen megnövekszik ez az ereje, amivel így tudjuk sebezni az ellenfelet. A Thronebreakers-be is egyébként így működött. Seize képesség igazából azt jelenti, hogy egy egységet el tudunk venni az ellenféltől. Itt úgy működik, hogy 5 vagy annál kevesebb egység támadó erővel rendelkező egységet tudunk elvenni, de viszont leláncoljuk. Úgyhogy nem tudjuk azt csinálni, hogy hát csak áthozom, aztán utána én használom fel azt a lapot, le lesz láncolva. Royal Decree. Kijátszhatunk egy egységet a paklinkból, ezt mi válasszuk ki? Ragnarok. Minden körünk elején, vagy ellenfél körének az elején 2 sebez a legerősebb egységbe. Ennek nincsen számlálója, hogy meddig tart. Shub's Day Off. Igazából ugyanúgy működik ő is, mint ahogy eredetileg, tehát a mágus hunter meg a lovagok közül kell választani. Korati Heatwave megsemmisít egy egységet vagy tárgyat. Gondolom az ellenfél oldalán, tehát így
teljesen el tudjuk égetni, tehát... És hogyha beniseljük, akkor a Death Wish képesség sem működik. Renew igazából ez feltámasztó lap lett, arany és bronz lapokat. Dandelion Poet. Továbbra is megmaradt annak, hogy kijátsszuk, felhúz egy lapot, és kijátszik még egy lapot. A Phoenix. Na ez lett a legérdekesebb. Mert kijátsszuk, és hogyha bekerül a temetőlapunkba, akkor eltűnik onnan a körünk elején, hogy megidézzen egy ilyen Phoenix hatchlinget, ami lényegében egy tojás, egy ilyen tárgy, és hogyha használjuk, akkor visszahozzuk a Phoenixet. Tehát végtelenszer tudjuk ezt majdnem játszani. És az utolsó a parancsnoki kürt. Boost Jason's units by 3. Tehát 5 egymás mellett lévő egységet fel tudunk erősíteni 3-mal. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Egyelőre ennyi lett volna a semleges lapokkal kapcsolatban a dolgok. Remélem, hogy a legtöbb dolog az érthető volt. Voltak olyan lapok, amik változtak, de a legtöbb az egyébként megmaradt annak, ami is volt. És legközelebbi alkalommal szerintem sorba fogunk menni a frakciókon végig. Tehát jönnek a szörnyek, a Nilfgaardiak, az északiak, a Skoyater és a Skellige. De mondom, egyelőre ennyi lett volna. Tetszett, akkor mindenképpen lájkoljátok, illetve kommentbe írjátok meg, hogy nektek mi a véleményetek ezekről a lapokról egyelőre. Aztán természetesen ez a többi frakciónál is érvényes, ha van észrevételetek azokkal kapcsolatban, akkor azt is osszátok meg velem, és legközelebb találkozunk. Addig is pedig sziasztok!